Élek, érzek, szeretek címmel kiállítás nyílt a Szödligeti Közösségi Házban Paulik Fecó fejjel festett képeiből. Június 14-én a tárlatot Molnár Bence színművész nyitotta meg. Közreműködött Kovács Krisztina, Androméda handpen művész. Vörös Sándor, a remek mű. Az alkotás lehetősége megvan az emberben és eszközeiben, de a művészi alkotás ember fölötti csoda. Azt, ami a szép műveket széppé teszi, a jelenségvilág tényei közt hiába keressük. A remek művek lehetnek egyszerűek, bonyolultak, rendezettek, szeszélyesek, tökéletesek, kezdetlegesek, épp így a kontárművek is. Csak épp a remek műben megvan az a csodálatos delejesség, mely a kontárműből hiányzik, és amelyet a jelenségvilág körülményeiből nem lehet levezetni. A remek műben az alkotó és műélvező képzelet közvetítésével az időtlen dereng át az időbeli világba. Szeretettel köszöntök mindenkit, köszöntünk mindenkit Fecó kiállításán. Nagyon örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek. Külön szeretném megköszönni Juhász Béla polgármester úrnak, hogy lehetővé tette, és az első pillanattól fogva támogatta ezt a kezdeményezést, és először szeretném Fecónak a megnyitó beszédét felolvasni. Köszöntök mindenkit, örülök, hogy eljöttek. Megtisztelő, hogy erre a remek helyre kaptam meghívást, hogy bemutatkozhassam. Köszönöm. Külön köszönöm az ötletet és a szervezést Molnár Blankának és Molnár Bencének. Paulik Fecó vagyok, a magyar hangom, aki most a hangot ad a szavaimnak, Molnár Bence barátom. Oxigénhiánnyal születtem, ez a beszéd és a mozgás központomat károsította. Teljes testemben túlmozgásos vagyok, fejemtől a lábamig. Ez azt jelenti, hogy akaratlan és koordinálatlan mozgássorozat indul a testem valamelyik részétől és végigvonul rajtam. Végtagjaim kalimpálnak, karjaimat ennek megelőzésének céljából a combjaim között fixálom, testem hullámzik. Sokszor tetézem önöknek, nektek, furcsa, artikulálatlan hangok kiadásával. Beszélni nem tudok, illetve nem igazán érthető, amit mondok, ezért a fejpálcával és betűtáblával kommunikálok. Az általam mutatott betűket össze kell olvasni, de ez a korlát, amit kaptam, nem képes mindenben megakadályozni. A fejpálca kiváltja a kezeimet is, ezzel festek, vagy épp a billentyűt püfölöm és SMS-t írok. 2015-ben leérettségiztem. Szerencsésnek érzem magam, mert teljesült az egyik álmom. 2017 óta dolgozom a Nem adom fel alapítványnál, mint tapasztalati szakértő. Nagyon szeretem a munkámat, mely egyben a hivatásom. Nagyon sokfelé járunk programokat tartani. Pár éve már én is végig voltam a Szigetfesten, 1-2 évig mindig csak pár napra voltam beosztva. Ott én a szájjal festő állást tartom, nagyon jó élmény volt teljes héten ott lenni, nappal programokat tartani, és aztán esténként bulizni együtt. Amikor buliztunk, akkor jó páran szólítottak meg, hogy velem is találkoztak az SX Landben, és milyen jó, hogy mi is bulizunk, és többen mondták, hogy nagyot fordult a szemléletük. Nagyon jó érzés, hogy én is tehetek másokért valami jót. A másik hivatásom a festés, ami kisgyerek koromban kezdődött, amikor is sorra hoztam haza a díjakat, és az akkori rajztanárom javasolta, hogy folytassam a festést, mert van hozzá tehetségem. Pár évre rá meghívást kaptam a debreceni rocksuliba, ami igazi áttörésnek bizonyult, mert itt igazolódott be, hogy jó irányba fordultam. Ehhez az eseményhez kapcsolódik az első eladott festményem is, feledhetetlen élményt adott. Azután jöttek sorra a felkérések kiállításokra, és ez hihetetlen volt számomra, hisz én csak fejpálcával festek. Megkaptam az első felkérésemet, fessek számára, tőlem akar rendelni, mert annyira megfogta a kisugárzásom, hogy csak én festettem meg azt a képet. Úgy ledöbbentem, hogy nem is tudtam, hogy most mit mondjak, hogy vállalhatnám el. Aztán jött egy belső sugallat, hogy igen, vállaljam el. Így is lett, és annyira jól sikerült a kép, hogy eltaláltam azt, amire vágyott. Akkor döntöttem el, hogy nem csak saját elképzeléseimet vetem vászonra, hanem kérésre is készítek festményt. Sok-sok vicces pillanatokat élhetünk meg. Először persze csak azok a fiatalok vannak el velem, akikkel már ismerjük egymást, és a barátaim aztán szépen lassan nyitnak, a többiek is. Szeretem, hogy a festményeimmel meg tudom mutatni azt, amit én látok, amit én érzek, mindent, amit elmondani szavakkal nem lehet. Boldog vagyok, hogy élek, hogy meglátom a világban a szépet, hogy vannak körülöttem angyalok,
akik a segítségemre sietnek, amikor arra szükségem van. Végül engedjétek meg, hogy elmeséljek 2 történetet. Pestre mentem vonattal, de lerobbantunk olyan helyen, ahol nem volt emelő. A kocsistól olyan 140 kg vagyok, és megsúgom, hogy 2 közül a kocsi a súlyosabb. És 4-en az utasok közül levettek, és a magas buszra feltettek. A buszon egész végig fogtak. Hogy ez az akció végbe menjen, ehhez az is kellett, hogy a buszvezető és a kalauz is vállalják a kockázatot. Ha nem engedték volna meg, akkor jó pár órát kellett volna várnom, hogy tovább folytathassam az utamat. Egy poénosabb történet Szegeden történt velem, amikor Dorozsmára mentünk a műfázba egy húsvéti programra néhány munkatársal árulni. Szokásomhoz híven átértem Szegedre, megittam egy kávét a csigában, megnéztem, hogy merre is kell menni. Elindultam a villamossal, de ahogy leszálltam a villamosról, meg akartam nézni, hogy merre van a busz a telómon, mert nem láttam, és odajött egy férfi, hogy segíthet-e. De nem volt szegedi, meg kicsit nehezen kommunikáltunk, végére egész jól megértett, kihívta a rendőrséget, hogy segítsenek, kijöttek, de mivel soká jöttek, így megnézte, hogy honnan indul, és elindított arra. Nézhetett, mert kb. Félúton se jártam, mikor kiértek a rendőrök, és akkor odajött a férfi. A rendőrök nyilvántartásba vettek mind a 2-nket. Kicsit nehezen indult meg a jó kommunikáció, de aztán rájöttek, hogy nem vagyok értelmi sérült, aztán megbeszéltük, hogy elkísérnek a buszig meg Dorozsmára, kb. Elmondani így tudom. Amikor a Zebrához értünk, akkor kiszálltak a kocsiból. Tanakodtak, hogy mi legyen, mert olyan a busz, ami nekem kellett volna, olyat nem láttunk elmenni, ameddig odaértünk. Kitalálták, hogy kivisznek valahogy, de abba az autóban nem férek be. Beszóltak, addig beszélgettünk, látszott, hogy mekkora hatása volt rájuk ez az esemény, és ez is egy érzékenyítés volt valójában. És jött egy rabszállító, de fixek voltak az ülések, tehát hátul meg rács és pad volt, így az nem volt jó. Így visszament egy kis buszért, de nem bírtak felemelni. Mi legyen? Kérdezték, hogy ki tudok szállni, mondom csak, ha kivesznek. Oké, külön beraktak engem és a kocsit, és kivittek, be is kísértek a műfázba. Elképesztő volt az egész. Azt gondolom, hogy azért kapom az ilyen szituációkat, hogy leírjam. Sok ilyen és ehhez hasonló sztori történik velem. A hála a szívemben örök. Mindenért. Köszönöm az érdeklődést az alkotásaim nevében is. Mindenkinek tartalmas, kellemes időtöltést kívánok. A megnyitó után szívesen válaszolok bármilyen kérdésre, de azt nem tudom, hogy mi dorombol a cicákban.